Sziasztok, János vagyok, és egy különleges dologgal készültem, mégpedig egy olyan technikai dologgal, a Oura Ring, vagy Oura Ring 3-as generációjával. Ezt tesztelem most már egy hete. Máténak köszönöm a lehetőséget. Egy nagyon különleges és nagyon innovatív dolog szerintem. Megvan a helye, és a felhasználási módja, és a felhasználók köre. Kiknek ajánlom? Azoknak az embereknek, akik olyan jellegű sportot végeznek, ahol nem szeretnének órát viselni, szívpántot, vagy esetleg olyan jellegű dolgot, ami zavarja az edzést, a sportolást, viszont valamilyen szinten szeretnék monitorozni a pulzusokat, szeretnék monitorozni az alvásukat, a véroxigén szintjüket, testhőmérsékletüket, stb. Stb. Mert ez a kis szerkezet nagyon-nagyon sok mindent tud. Ugye a kinézetről egy pár szót. Én nem nagyon hordok gyűrűt, sőt egyáltalán nem hordok gyűrűt, és nem is nagyon volt eddig rajtam gyűrű, de ez kifejezetten szerintem egy jól kinéző dolog. És ami nagyon jó ebbe az egészbe, az az, hogy többféle színben kapható. Tehát fölírtam itt egy pár dolgot, ugye, mert puskáznom kell, mert fejből azért nem tudom. Van belőle silver, tehát ezüst színű, nagyon-nagyon jól néz ki. Fekete, stilt, hát ez szerintem ez a stilt. Aranyszínű a nőknek, és rose gold. És több méretben is kapható. Összesen 8 méret kapható. Na most a hordását illetően mondom, én ugye a terepfutáshoz használok egy paracord karkötőt, ami ugye életmentő is lehet egy terepfutásnál, síp van rajta, tűzgyújtó szerkezet, és maga a kötélből ugye lehet fonni ilyen dolgot. Ezt nagyon szeretem, ezt szoktam hordani terepfutásnál, meg néha így fölveszem ruhához. Vannak ilyen gyöngyök, amik így a buddhizmusból kifolyólag nagyon-nagyon szeretek, kaptam a lányomnak a barátnőjétől, ők csinálták nekem, és természetesen mala, ugye, amit szoktam hordani, de úgy nagyon ékszert nem szeretek. De ez a gyűrű nekem annyira megtetszett, hogy én szívesen bármikor megvenném és hordanám. Jól néz ki, jól áll. A 16 éves lányom tulajdonképpen egyben azt mondta, hogy fú, ez nagyon jól néz ki. Mondom, a női változat is borzasztóan jó. Most az áráról egy kicsit, kétfajta kivitel van. Az egyik gyűrűnek a felső része le van sarkítva, tehát gyűrű formája van. A másik fajtának, ami Horizon, az a neve, az pedig teljesen gyűrű formájú, tehát teljesen kerek formájú. A másiknak a neve Heritage. Egyik $314, a másik $367. Ugye tudásban nem térnek el, csak így kinézetben. De mind a kettő nagyon jól néz ki, és mondom, a színválasztékkal mindenki megtalálja saját magának megfelelő. Telepítése nagyon egyszerű, a ouraring.com-on van egy olyan menüpont, hogy My Account, és akkor oda be kell írni az e-mail címünket, és ott kapunk egy hónapos hozzáférést a maga a szoftverhez. Így most előjáróban elmondanám azt, hogy ugye van egy olyan lehetőség, hogy a gyártók azt mondják, hogy havi előfizetéssel több dologhoz hozzájutsz, amit a gyűrű tud. Én olvastam fórumokat, azt mondják, hogy sajnos nem. Ez az egyetlen egy olyan hátulütője, ami miatt kicsit érdekesen tekintek a dologra, hogy fizetni kell egy ilyen jellegű dologért, hogy beregisztrálod. Ezt nem nagyon értem, de ettől függetlenül egy borzasztó jó termék. És akkor térjünk rá a hardveres részére. Tulajdonképpen a kettőhöz képest volt egy kis előrelépés, ugye másfajta ledeket használnak. Azt hiszem, hogy a zöldet cserélték le pirosra, ugye másképpen mér, és amit ugye javasolnak, az, hogy a mutató ujjunkra tegyük rá, hogy állítólag ott jobb az erezettség. Én a gyűrűs ujjamra tettem rá, mert arra fért rá, ugye mivel kölcsön kaptam a terméket tesztelésre, ezért nekem csak oda fért rá. De most például elvittem telefutásra,
és végig a kis ujjamon volt, mert ugye terefutás után bevizesedik az embernek az ujja, és nehezen tudtam volna lehúzni ahhoz, hogy tudjak jó fényképeket csinálni, és a kis ujjon is ugyanúgy mért, tehát tökéletesen jól mért, majd berakom ide a pulzus adatokat, és minden egyes tesztnél 6-szor vagy 7-szer teszteltem futásban, kimért pályákon, stb. És mondjuk itt elsősorban ugye a pulzusról volt szó, mert a telefonnak a GPS-ét használja, tehát beépített GPS-e nincsen, és csak a pulzus, ami lényeg. Tehát ugye, hogy a pulzust mennyire méri pontosan. A H10-es pántot vittem el referencia eszközként, azzal mértem, és akkor így hasonlítottam össze a két pulzus adatot. És akkor most beszéljünk arról, hogy mi a fő profilja ennek az egész kis szerkezetnek. Ugye az aktivitásunkat méri, tehát méri azt, hogy mennyi lépést tettünk meg, mennyi kalóriát égettünk el, mennyi kilométert mentünk, mindezt milyen pulzuson tettük meg, hogyha pihenünk, lefekszünk, akkor milyen mértékben nyugszik meg a szervezetünk, a szívünk. Alvásmonitorozás természetesen, tehát ugye ahhoz rajta kell lenni a gyűrűnek. Na most ez egy borzasztóan kis tömegű dologról van szó, teljesen 3-4 grammos dologról van szó. Ugye függ attól is, hogy mekkora méretűt veszünk ugye a tömege, de ez a gyűrű, ami most nálam van, ez 3 gramm. Tehát éjszaka szinte észrevehetetlen. Most a megfelelő méretet ki kell választani, ehhez kapunk egy ilyen gyűrű mintát, amiben ki tudjuk választani, hogy milyen méretet szeretnénk. Ez pontosan még nem tudom, hogy van, hogy előtte kapjuk meg, vagy ezt be lehet menni fölpróbálni, vagy nem tudom ezt, hogy történik, de minden esetre kapunk egy ilyen gyűrűpróbát, és akkor, hogyha esetleg nem tudjuk, akkor föl tudjuk mérni, hogy milyen gyűrűt szeretnénk. És mondom, a mutatóira kell föltenni. És akkor az aktivitáson kívül, vagy az aktivitással együtt tulajdonképpen lemérjük azt, vagy tudjuk mérni, monitorozni a különböző sportokat. Most 5 fajta dolgot tudunk mérni. Outdoor running, indoor running, outdoor exercising, tehát edzés, külső edzés, tehát kültéri edzés, beltéri edzés és egyéb. Manuálisan is föl lehet vinni az edzéseket, de annak olyan sok értelmét nem látom. Ezeket egyelőre, ezeket lehet elérni. Na most én láttam, hogy más tesztelők elvitték úszni, természetesen, hogy lehet benne úszni, hiszen nincs semmi olyan csatlakozás, semmi olyan csatlakozó rajta, ami miatt beázna. A töltője egy nagyon egyszerű dolog, egy USB-s töltő, tehát nem USB-C, ez sima USB-s, ez 3-as, és egy USB-C-sel csatlakozik bele a töltő részbe. Egyféleképpen lehet rátenni a töltőre, rátesszük a gyűrűt, és csak egy bizonyos pozícióban megy rá, másképpen nem. Nagyon gyorsan tölt, tehát azt tudni kell, hogy 44%-ról 100%-ra 1 óra 5 perc alatt töltött föl. Az akkumulátoridő viszont borzasztóan jó, mert szinte minimálisat használ. Most elvittem terepfutásra, most jöttem vissza terepfutásról, délelőtt 63%-on volt a gyűrű, és visszajöttem is 60%, tehát 2 óra terepfutás, 2 óra monitorozás, úgyhogy monitorozta végig a szívveréseimet, így, és folyamatosan kapcsolatban volt Bluetooth-on a telefonnal, így merült 3%-ot. De bármelyik futásnál elvittem, szinte tényleg minimálisat merül. Éjszaka egy kicsit többet, mert ugye tegnap töltöttem föl, és tegnap volt 100%-on délután, vagy délelőtt körül, és az éjszakai alvással mindennel együtt meg voltam délután futni, azzal együtt reggel úgy ébredtem, hogy 80-valahány százalékon volt. De ettől függetlenül szerintem egy 5-6 napot simán kibír a gyűrű. Hát az alvásmonitorozás közben 4 fajta alvást figyel. Az ébrenlétet figyeli a REM alvást, ugye az Rapid Eye Movement, ugye amikor a gyors szemmozgású fázis van, ekkor pihen az idegrendszer, a light és a deep, tehát a mély alvást, ezeket figyeli. Figyeli az alvás közben a testhőmérsékletünket, milyen szinten változik, de edzés közben is változik a testhőmérsékletünk, és azt figyeli. Nekem érdekes módon mínuszba ment le, tehát hogy csökkent a testhőmérséklet. Elvileg
ugye futás közben emelkednie kell, alvás közben el tudom képzelni, hogy akkor lejjebb megy a testhőmérséklet, amikor alszunk, de itt ilyen nagyon minimális értékek vannak, tehát ezzel kapcsolatban még olyan nagyon sok mindent nem tudok mondani. Alvás közben figyeli a légzésünket, ugye, hogy mennyi perc per légzésünk van, ez egy nagyon jó pofa dolog, és ami nagyon jó, ami szintén nagyon jó, és ugye most már az orvosok és a kardiológusok is nagyon sokat foglalkoznak ezzel a dologgal, sőt a teljesítménydiagnoszták is, a HRV mérése, ugye a Heart Rate Variability, tehát ugye a pulzus megnyugvás, a pulzus variabilitás, ugye, hogy milyen az embernek, ezt is figyeli. Tehát összességében el tudjuk mondani erről a gyűrűről, hogy egy nagyon jó, ha nem is fitness gyűrű, hanem egy aktivitásfigyelő gyűrű, ami figyeli az egészségünket. Én tényleg őszintén mondom, hogy ami rossz, azt nem szoktam ajánlani, de ez egy brutálisan jól kidolgozott, nagyon jól összetett, jó minőségű, jó megjelenésű, jó dizájnnal ellátott gyűrű, amit én is szívesen viselnék így 50 évesen. Az ára nem túl olcsó, ugye, amit mondtam, $314 és $367, ami körülbelül 110 és 130 000 forint. De figyeljetek, egy olyan jellegű dolgot kaptok, ami tényleg szerintem évekig használható, hiszen maga az akkumulátor az tényleg minimális mennyiségben csökken. De a legtöbb technikai dolog ugye fejlődésben van, és valószínű, hogy ezt is tovább fogják fejleszteni. Tényleg csak ajánlani tudom bárkinek, aki nem szereti a sportórákat, aki nem akar pulzusmérőpántot hordani, aki szereti az ékszert, a kiegészítőket, annak tényleg őszintén ajánlom. Az applikáció az Oura Ringnél egy borzasztóan összetett és sok adatot közlő, szépen kidolgozott applikáció. Elsősorban ugye maga a szív pulzusunkat tudjuk megnézni. Van itt ilyen megnyugvási érték, alvás, workouts, daytime, ezeket külön-külön ki lehet nyitni, és külön-külön lehet elemezni maga a pulzusgörbéket. A workoutsot is külön lehet nézni, hogy milyen terhelésnek voltunk kitéve, hogy low, medium vagy high, ezt külön grafikonosan is meg tudjuk nézni. És a daytime ugye az, hogy a napi pulzusfigyelésünk hogyan zajlik. Az activity-t ezt külön meg tudjuk nézni, tehát milyen aktivitásunk volt, ott van activity score, ott ad erre egy pontot. Itt be tudjuk állítani az activity goal-t, hogy mennyi kalóriát égessünk el, vagy ugye át tudjuk állítani, hogy lépésre, tehát hogy hány lépést fogunk aznap teljesíteni, és akkor ehhez képest mutatja majd a grafikonos kijelzőn, hogy mennyit értünk el. Mutatja a lépések számát, a totál elégetett kalóriát és a inaktív időket. Itt ilyen grafikonos nézettel alul láthatjuk azt, hogy milyen pulzusunk volt, vagy mennyire volt megterhelő, tehát 4 a aktivitási szintet figyel, inaktív, low, medium és high. Hogyha visszamegyünk a főképernyőre, akkor itt láthatjuk az alvásunkat is. Az alvásunknak a szinkronizása az körülbelül egy olyan 30 másodperc alatt zajlik le, amikor azt mondjuk, hogy oké, az a dolog, ami ott van, az tényleg megállja a helyét. Helyjel közzel azonos értéket ad, mint például a Polárnak a pulzusmérése. Alul található 5 darab menüfül: Home, Readiness, Sleep, Activity és Explore. Az Explore-nél ugye tudunk olyan jellegű dolgokat csinálni, hogy vannak előre telepített ilyen meditációs és légzőgyakorlatok, amiket végig tudunk csinálni, és akkor ott szintén kapunk pontszámokat is, és figyeli közben a HRV-nket és a pulzusunkat. Ez egy nagyon jó pofa dolog, ha valaki stresszes, akkor érdemes ezeket a dolgokat megcsinálni. Az órákon szokott ez lenni, ugye ilyen légzésfigyelő vagy légzés gyakorlatokat adó program. A Home gombra, hogyha megnyomjuk, mondom, itt lehet látni ugye a napi, hogy érezzük magunkat, ugye az alvásunkat lehet megnézni, activity-t, a pulzusunkat, egy összegzést tudunk megnézni, rest mód, tehát a pihenés mód, ugye az külön kibe lehet kapcsolni,
hogy kikapcsoljuk vagy bekapcsoljuk. Az outdoor running, ugye most voltam futni, ott rákattintunk, akkor bővebb dolgokat láthatunk, ugye mennyi volt a teljes perc, aktív kalória, a megtett távolság, átlag tempó, átlag pulzusszám, és itt egy grafikonos nézeten megnézhetjük ugye, hogy mennyi volt a maximum és mennyi volt a minimum pulzusunk, van egy térképünk, alatta van egy intenzitás, hogy milyen megterhelő volt az a futás, amit tudtunk, és itt vannak a splittek, tehát a perc per kilométerek, és hogy melyik kilométernél milyenek voltunk. Ezt lehet alul itt javítani, editálni, hogy esetleg valami eltérés van. A második menüpont a Readness, itt meg tudjuk nézni azt, hogy ugye itt van a Resting Higher, napi, heti, havi bontásba, a HRV-t meg tudjuk nézni napi, heti, havi bontásba, a test hőmérsékletet meg tudjuk nézni napi és trend. A trendre még nem jöttem rá, hogy az mit jelent, de van egy ilyen fül, és akkor van a légzésszámunk. A légzésszámunkat is meg tudjuk nézni napi, heti és havi bontásban. A következő fül az a sleep, az az alvás, nagyon szépen mutatja az eddigi alvásokat, mutatja, hogy mikor, hol, mennyit aludtunk, mutatja a sleep, az alvás lebontását, hogy melyik alvásban mennyi időt töltöttünk, mennyi időt töltöttünk. És itt az alvásnál itt mutatja, hogy teljes alvási idő, 6 óra 8 perc, 6 óra 43 perc, és akkor itt mutatja a különböző grafikonos nézetben, hogy hogy volt. Ébren lét 36 perc, REM fázis 1 óra 1 perc, Light 4 óra 24 perc, 72% és a Deep 43 perc. Mutatja itt a véroxigént, ezt éjszaka méri. Mondjuk azon gondolkozok, hogy lehet, hogy ugye amikor előfizetünk erre a dologra, akkor lehet, hogy ezeket a dolgokat ugye napi bontásban is megkapjuk, tehát hogy naponta is, vagy a nap közben is lehet figyelni a véroxigén, nem tudom. A legalacsonyabb pulzusunkat is mutatja, itt egy ilyen nagyon szép grafikonos nézettel, és mutatja az átlag pulzusunkat is egy nagyon szép grafikonos nézettel. Oké, és akkor az alsó részen az átlag pulzus is láthatjuk nagyon szép grafikonos nézetben. A negyedik fül, ez az activity, tulajdonképpen az, hogy milyen aktivitást végeztünk a nap folyamán, erről már beszéltem. Ugye itt mutatja ilyen oszlopgrafikonos nézetben is, low, high, medium, kalória, totál kalória, walking, tehát hogy mennyi kilométert mentem összesen, lépésszámok, itt 23,6 kilométert mentem a mai nap folyamán, és mi csak 11 óra. Step szám, és akkor, tehát a lépésszám 13.542, és akkor alul pedig a napi mozgás különböző fázisai, hogy high, medium, low or inaktív. A workoutsok mutatja elégetett kalóriát, és mutatja azt, hogy volt egy 13 perces lépésem, amit ő ugye automatikusan fölismer 7:33-tól 7:46-ig, hogy ott ez igaz, különben, mert ott mentem el ugye a futást, 7:57-kor kezdtem meg, 7:33-tól 7:46-ig tulajdonképpen sétáltam, és tényleg felismerte magát ezt a dolgot. Az utolsó menüpont az a Explore, erről már beszéltem, ott fölül van 4 menüpont, a Meditate, Breathe és Sleep és Learn. Ugye a Sleepnél ott lehet ilyen zenéket meghallgatni, meg egy ilyen, hogy ráhangolódjál magára. És hogyha rákattintunk a légzésre, akkor itt is vannak ilyen különböző perc hosszúságú 2, 6, 7, 9, 4 perc, 12 perces ilyen légzésre ráhangoló dolgok. És meditálni is lehet, természetesen van egy ilyen jellegű meditációs dolog, és akkor azt, hogyha elindítja az ember, akkor egy ilyen visszaszámlálás szerűen, ja igen, mondja is, hogyha nincs rajtam a gyűrű, ugye elindítom, akkor mondja, hogy legyen rajtam a gyűrű, mert úgy nem tudja különben elindítani. Tehát összezésképpen el tudom mondani ezt, hogy nagyon ajánlom mindenkinek ezt a gyűrűt, tényleg nagyon esztétikus, nagyon jó kinéző gyűrű. Az ára ugye nem túl olcsó, de szerintem egy ékszert veszünk, tehát nem ezen kell gondolkozni. Én szívesen hordanám, hogyha enyém lenne. Hogyha tetszett a videó, akkor
nyomjatok egy lájkot, iratkozzatok fel a csatornámra. Részletesebb, mindenre kiterjedő írást a blogomban fogtok tudni olvasni. Ott is olvassátok el, és ha érdemesnek tartjátok, akkor lájkoljátok. Sziasztok!